Szép jó estét kívánok, köszöntöm a köztér nézőit. A mai beszélgetésünk rendhagyó lesz, rendhagyó azért, mert egy olyan eseményre hívjuk fel a figyelmet, ami azt hiszem, hogy az év Fejér megyei eseménye, hiszen a legkiemelkedőbb Velence, illetve Tó környéki történés, a Nemzeti Vágta előfutamát rendezik Velencén. Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm vendégeinket, Szabó József, a Videóton egykori labdarúgó együttesének 85-ös nagymenetelés UEFA gólkirály, magyar gólkirály. Tisztelettel köszöntelek, szervusz! Vendégünk Weiss Fanni, esélyegyenlőségi aktivista, modell, aki az előfutam háziasszonya lesz, illetve természetesen Velencét képviseli, majd a Hősök terén is. Csokolom a kezét, szép jó estét! Illetve Koszti András, Velence polgármestere. Örülök, hogy itt vannak velünk. Azt hiszem, a Nemzeti Vágtát, amikor életre hívta annak idején Geszti Péter és társai, mindenki elfogadta. Aztán kiderült, hogy ez nem egy akció, hanem nagyon is egy olyan folyamatnak a része, amely megerősíti, hogy egyik oldalról lovas nemzet a magyar, bármennyire is közhelynek tűnik, másik oldalról pedig őrzi ezt a hagyományt, és ráadásul rendkívül látványos, és most már ugye Kárpát-medencei, Ősz-Kárpát-medencei rendezvény. Honnét jött a gondolat, hogy ezt meg kell rendezniük? Most gyakorlatilag az előbb felsoroltak megfogalmazottak a mi fejünkben is, és azt láttuk, hogy nekünk részeseivé kéne ennek a rendezvénysorozatnak válni, és megvizsgáltuk azt, hogy Fejér megyében még nem volt Nemzeti Vágtának előfutama vagy helyszíne. Mi amúgy is talán arról vagyunk egy kicsit elhíresül, vagy szeretünk olyan dolgokat megalkotni Velencén, ami még nincs, vagy ami jól működik, de a környékünkön vagy a közelünkben nincs, és azt gondoltuk, hogy belevágunk ebbe, és megmutatjuk magunkat, hogy ezen a téren hogyan is állunk. Én azt hiszem, hogy aki velencei eseménynaptárt figyeli, az látja, hogy ez elég színes, és törekszünk arra, hogy ezt elég magas színvonalon műveljük. Ez egyébként egy óriási kihívás, hiszen valljuk meg, aki tervet mond mostanság, az csak eshetőségre gondol, és lám-lám az önkormányzat a munkatársai segítségével sikerült létrehozni. Erről fogunk beszélgetni, ugyanakkor rendkívül fontos kérdés, hogy Fanni miként került be ebbe a csapatba, hiszen ez egy remek csapat. Hát a polgármester úr felkért engem, hogy legyek háziasszony, és ez egy óriási, nagyon nagy megtiszteltetés számomra. Természetesen, hogy igent mondtam, és azt gondoltam, hogy mindenképpen részt kell, hogy vegyek, és a siketek miatt is az esélyegyenlőség is meglegyen. Jöjjenek el, mert ez egy nagyon nagy élmény. Gyönyörű lesz. És imádom a lovakat is kiskorom óta. És ne a tévé előtt nézzék, hanem igenis jöjjenek el, és személyesen győződjenek meg róla. Várunk mindenkit. Így lesz, bizonyos vagyok benne. Nos, köszönöm szépen. Józsi, én azt gondolom, hogy aki annyira nagyon kíméletlen volt az ellenfél 16-osán belül kívülről, és ráadásul annyira érzékeny a sikerre, az azt hiszem, hogy nem kell nagyon győzködni téged arról, hogy részt vegyél ebben. És ráadásul azért tegyük hozzá, hogy ugye itt lesz Csongrádi Ferenc, Csongi, a Videóton akkor együttesének csapatkapitánya, aki már a 76-os bajnoki ezüstérmes csapatban is játszott, és ugye szerepelt világbajnokságon. Aztán ott lesz veletek Horváth Gabi, Liszt Peti, aki szintén szerepelt VB-n, a legendás kapus, ugye. Kellett titeket győzködni? Nem valószínű, hogy kellett. Tehát egyértelműen nem kellett, mert mi egy nagyon-nagyon nagy kihívásnak gondoljuk ezt az egészet mi részünkről, mert én mondjuk lovat közelről nem nagyon láttam. A elmondások szerint a Csongiék azért gyerekkorukban voltak ló közelben, a faluhelyen nőtek fel, ott hamarabb volt. Mi múlt héten voltunk már lent Pátkán, egy sörös a Pásztor Józsinál lovak között mozogtunk egy kicsikét, megismertük, tehát leszokjuk a légkört, és hát én nagyon-nagyon bizakodva várom, hogy egy nagyon jó buli lesz az egész.
Biztos vagyok benne. Viszont van egy folyamata nyilván, amikor a lehetőség felmerül, és nagyon komoly munka előzi meg. Hogyan sikerült ezt előzetesen szépen sorba rendbe tenni, hiszen nyilván helyszínt kellett választani, ez egy rendhagyó esemény, és hát azt hiszem, hogy a nívójának megfelelő helyszínt kellett választaniuk. Másik oldalról pedig elkezdeni a szervezést, ami megint csak egy babra munka. Igen, tehát azután, hogy az ötlet megfogalmazódott bennünk, az ötletet munka követte, és ugye az arany igazságot vettük elő, hogy kell egy jó csapat, hogy ebbe beleálljunk. Nyilván meg felkerestük a Nemzeti Vágtát, Lázár Vilmossal tárgyaltam a licensz díj megvásárlásáról. 2 évben egyeztünk meg, majd aztán Bendes Csaba lett az, aki a versenynek az igazgatója, és az ő szakmai irányítása mellett raktuk össze a csapatot. Az előbb említett Pásztor József lesz a mi szakmai vezetőnk, tehát a Velence város önkormányzatának részéről, és elkezdtük fölépíteni ezt a programot, megkerestük hozzá a megfelelő helyszínt. Ez Velencének az északi részére esett, először a Sárkányos rétben gondolkodtunk, de annyira szűk hely maradt volna a nézőknek, hogy végül azt a helyszínt elvetettük, és ma talán többen úgy ismerik ezt a helyszínt, mint ahol az EFOT szokott lenni, és ez talán többet mond, tehát ott fogjuk megtartani. Már elkezdtük a pályát kiépíteni, többször bejártuk a helyszínt, mint Fannival, mint a sportolókkal, mint pedig a szakmai vezetéssel. Én azt gondolom, hogy egy kicsit hozzáfűznek én is, hogy miért ők, hogyha lehet. Most nyilván Fannyra csak ránéz a kamera, és imádja. Tehát, hogy ő, nekünk kellett valaki, akit imádnak. Na most ez ő lesz. Ez az egyik. A másik, hogy miért ő, szeretnénk ezzel a korábban magánemberként, és már erről beszéltünk önnel, támogattam a bicabócákat, és azt gondolom, hogy most pedig meghívnánk őket erre a rendezvényre, és próbálunk olyan feltételeket teremteni az ő számukra, hogy ne érezzék azt a hátrányt, amiben egyébként élik a mindennapjaikat. És nyilván a kiváló labdarúgók pedig ebben a megyében, különösen Székesfehérváron óriási múltja és kultúrája van a labdarúgásnak. Én azt hiszem, hogy sikerült meggyőznünk olyan labdarúgókat, akiknek itt Fehérváron egészen biztosan nem kell bemutatni, de azt gondolom, hogy országos szinten is nagyon sok ember emlékszik még arra a videótonra és ezekre a játékosokra, és igazándiból mi egy jó bulit szeretnénk összehozni. Nyilván ennek lesz verseny része, hiszen a győztes bejut a budapesti döntőre, de igazán az üzenete az lesz, hogy fogjunk össze, mutassuk meg, hogy hogyan lehet. A verseny igazgató szerint már azzal felhívjuk magunkra a figyelmet, hogy milyen helyszínt biztosítottunk ezen, hiszen a háttérben a Velencei tó lesz, ahova, ahogy Fanni is mondta, nagy szeretettel várunk mindenkit. Rendkívül fontos, én legalábbis azt gondolom, hogy egy társadalom arról is ismerszik meg, hogy miként biztosít teret és lehetőséget az esélyegyelőség jegyében azoknak, akiknek ez mindennél fontosabb. Ilyen értelemben én úgy gondolom, hogy hazánk jó úton jár, és önök is természetesen. Viszont mit jelent, tehát nekem, mint kívülállónak kérem Fannit, hogy mondja el, az esélyegyelőség, hogyan lehet ezt erősíteni napról napra, hiszen akciókkal nem megyünk semmire, mondom én. Hát mindenhova el kell menni, és meg kell mutatni magunkat. Én azért próbálom, én is kerestem ezt az utat, hogy megtaláljam azt, hogy hol tudok bemutatkozni még máshol is. És érdemes is, mert felfigyelnek rá más emberek. A polgármester úr is mondta, hogy a hátrányos helyzetű embereknek kell egy kis előnyt is nyújtani a sok hétköznapi hátrányuk mellett. Meg kell mutatni magunkat, ott kell lenni, hogy egyenlőek vagyunk, nincs köztünk ilyen fél út. Szerintem mi is olyanok vagyunk, mint önök. És nagyon nagy megtiszteltetés, és mondom még egyszer önöknek, hogy eljöhetek.
nagyon fontos, amit mondott, de miként lehet a sportban, mert nyilván a köznapokban vannak olyan rendezvények, amelyeket kifejezetten erre teremtettek, és ezért rendezik. Ez viszont egy kapcsolódó rendezvény. Kérdezem mindhármuktól, hogyan lehet megteremteni a feltételeket ahhoz, hogy a hátrányos helyzetűek is ugyanolyan jól érezzék magukat, ugyanolyan legyen ez a nap, ugyanolyan gyönyörűséges, mint a versenyzőknek és a nézőknek. Hát visszakanyarodnék egy kicsit Szabó Józsi gondolatához, aki azt mondta, hogy közelről nem is látott még nagyon lovat, egészen addig, ameddig most el nem mentek a Pásztor Józsiig. Tehát, hogy én azt mondom, hogy most neki ez ugyanolyan idegen pálya lesz, mert ez, itt nem labda lesz, itt ló lesz, itt fogat lesz, itt ugyanúgy azt fogja érezni, hogy a komfortzónáján kívül van, mi pedig azt próbáljuk majd az esélyegyenlőségben elérni ezekkel az emberekkel felé, hogy pont azt érezzék, hogy most ők komfortzónán belülre kerültek. Tehát talán egy kicsit itt meg fog fordulni a helyzet. Én is fel fogok ülni egy fogatra, Józsi is fel fog ülni egy fogatra, még valószínűleg a Fanni is fel fog ülni a fogatra, de mindkettő, vagy mindhármunknak, vagy mindannyiunknak szerintem ez egy idegen terep lesz. És gyakorlatilag itt fogjuk tudni egy kicsit mi magunk is megérzékelni, hogy milyen az, amikor a komfortzónánkon kívül kerülünk, és valami olyat kell csinálnunk, vagy olyat akarunk csinálni, ahol nem mozogunk hazai pályán. Én amikor találkoztam a bicabócákkal, az a furcsa, hogy nem kértek tőlem semmit. A legtöbbször ugye az szokott lenni, hogyha valaki segítségre szorul, akkor ők kérnek. Én egy rendezvényen zsűriskedtem, ahol őket meghívták, és a színpadon előadtak egy-két produkciót, valamint a vezetőjük beszélt. És egész egyszerűen annyira megérintett ez az előadás, és mondom még egyszer, annak ellenére, hogy egyszer nem mondták ki, hogy kérünk, vagy segítsünk. Tehát, hogy teljesen úgy léptek fel a színpadon, mintha én, vagy ön, vagy bármelyikünk föllépett volna, és egészként mindenféle hátrány nélkül élőként mutatták meg magukat, hogy egész egyszerűen magánemberként a végén oda mentem a vezetőhöz, és én azt gondolom, hogy jelentősebb összeggel támogattam őket. És amikor Fannival beszéltünk, hogy jó lenne ebbe a rendezvénybe egy kicsit ezt is beleilleszteni valahogy, hogy talán nekik is élmény lesz egy ilyen rendezvényre eljönni, ahol mi, ahogyan is fogalmazott, egészként fogunk belük bánni, nem fogjuk éreztetni velük ezt a hátrányt. Nyilván jeltolmács lesz, akinek a segítségével egy kicsit komfortosabbá fogjuk tudni tenni az ő helyzetüket. Ott lesz a Fanni, akit nyilván nem kell majd nekik bemutatni, hiszen rendszeresen látjuk mindenféle médián, tévében, rádióban. Mi így próbáljuk ezt megmutatni, és egy kicsit vendégül látni őket, megmutatni magunkat. Igen, Fanni mindenképpen tényező ebben a kérdéskörben. Az imént élénken tiltakozott, pedig én azt gondolom, hogy ide illik Prohászka Ottokár püspökünk jelmondata, aki azt mondta, hogy azért jöttem, hogy tüzet hozzak a világra, és mi mást akarok, mint hogy égjen. Minden közszereplésre erre irányul. Most tehát miért is tiltakozott? Mert én úgy érzem, hogy nem vagyok más igazából. Ugyanez egy más világa, hallássérültek világa, de az, hogy nem is tudom, ön találkozott már hallássérülttel? Egyébként rajtam igen. Kívül? Igen. Ők teljesen mások, az egy külön világ, az biztos, és szeretném, hogyha ők is részt vennének a halló közösségben, hogy egyformán ott legyünk mindannyian, láttassuk magunkat. Ez egy misszió? Egy. Hát tulajdonképpen igen, igen, igen. Az. Amely kapcsolódik a sporthoz. Egyébként mennyire gyakori, hiszen azért ismertessük meg a nézőket azzal is, hogy az esélyegyenlőség jegyében melyek azok a sportágak, amelyek különösen nagy hatással vannak egy adott esetben. Hallássérültekre. Milyen sportok? Hát mindenféle sport, főleg a látványos sportok, de a hallássérültek is sportolnak egyébként. Van sportklubjuk, van vízilabda,
röplabda, sok-sok olyan, talán olyan nincs is, ami nincs igazából, tehát rengeteg sportág van nálunk is. Igen, hiszen az olimpiákon remekül szerepelünk, azt én magam is tudom, aki figyelemmel kíséri a sportot, azt tudja. De aki figyelemmel kíséri a sportot, azt egyébként sem felejti el a videóton se, tehát a piros-kék mezek gyönyörűséges színeit. Beszéltetek ti a Perással, Horváth Gabival, Csongival, Dísz Petyával erről, hogy mi vár rátok? Többször beszéltünk egyértelmű, hogy azon kívül, hogy egy jól akarjuk érezni magunkat, és megmutatjuk magunkat, hogy mit tudunk, azért kíváncsian várjuk, mert még egy ilyen rendezvényen nem vettünk részt, és a lényeg az, hogy jól érezzük magunkat. Tehát én azt tudom mondani, hogy én lóközelben nagyon nem voltam, nagyon kíváncsi voltam, bár múlt héten nem voltunk Pásztor Józsinál, ott azért már megbarátkoztunk a lovakkal, és a Peti már fel is ült rá egy lóra, de ez a vágt, ez más lesz azért. Bízunk benne, hogy azért lesz mögöttünk egy olyan ember, aki, hogyha netán, tehát túlhajtanánk a lovat, hogy lefékezze. Igen, a kapusok ilyenek kellene elvarázsolta, ahhoz gondoltam, hogy a Petya volt az első. Viszont térjünk vissza akkor a szervezésre, ugye rendkívül komoly kritériumai vannak egy ilyen versenynek. De mit mond Bendes Csaba például, hiszen nyilván volt helyszínbejáráson a Nemzeti Vágta és előfutamok igazgatóra. Így van, nem is olyan régen voltunk a Fanniékkal együtt egy bejáráson, ahol a Csaba ellenőrizte, hogy hogyan alakul a pálya, megnézte, hogy a pálya nyomvonala milyen homokkal lesz föltöltve, illetve átbeszéltük azt, hogy hogyan gondoljuk a nézőket elhelyezni, a VIP vendégeket elhelyezni, ugyanis ugye ennek az egész rendezvények Teszeli Zoltán országgyűlési képviselő a fővédnöke, és ővele, valamint dr. Molnár Krisztiánnal, a megyei közgyűlés elnökével közösen írtunk a települések polgármesterének egy levelet, amiben lehetőséget biztosítottunk nekik arra, hogy lovast indítsanak, vagy lovat indítsanak ezen a rendezvényen, illetve felkértük őket arra is, hogy amennyiben esetleg ezt nem akarják, akkor is jöjjenek el, és ajándékozzák meg néhány partnerüket, kollégájukat egy VIP lehetőséggel. És arra gondoltunk, hogy ez egy ovális pálya, aminek nagyon szigorú szabályai vannak, megvan, hogy az egyenes minimum 70 méter hosszú kell, hogy legyen, megvan, hogy az íveknek, mekkora íveknek kell lennie, megvan, hogy a pálya 12 méter széles kell, hogy legyen, elő van írva, hogy egy villanypásztort kell kihúzni a pálya mellett, amiben természetesen hogy nem lesz áram, de a lovak ezt nem tudják. Talán arról már korábban is beszéltünk, és most még talán nem esett róla szó, hogy a legfontosabb egyébként a nézők biztonsága. Érdekes, hogy a második helyen a lovak biztonsága van, és csak harmadik a versenyzőké, hiszen a versenyzők pontosan tudják, hogy mire vállalkoznak. Bár itt is a verseny előtti pillanatokban fogja Bendes Csaba eldönteni, hogy ki az a ló és ki az a lovas, aki ténylegesen elindulhat ezen a versenyen. És ugye megbeszéltük azt, hogy hol fognak elhelyezkedni a nézők, hol lesznek különböző kiszolgáló egységek, hol lesz színpad, hol lesznek a VIP vendégek az eseményen. Nyilván abba bízunk, ahogy ön is fogalmazott, hogy ez egy nagyon fontos eseménye lesz a megyének, és hogy nagyon sokan el fognak jönni. Ezért mi meghívtuk, vagy felkértük a Vörösmarty Rádiót, hogy ők is települjenek ki aznap, onnan sugározzák az adásaikat, és sok-sok élő bejelentkezéssel, esetlegesen érkező városvezetőkkel, politikusokkal, ismert sztárokkal, vagy celebekkel, hogyha találkoznak, akkor készítsenek velük interjút, számoljanak be ők maguk arról, hogy mit látnak, hogyan érzik magukat. Bízunk benne, hogy az időjárás is partnerünk lesz ebbe. Azért ez egy veszélyes sportág, és hát ami nagyon fontos, hogy meg tudjuk majd magunkat mutatni a budapesti döntőben is. Essék szó a betét programokról is. Mi mindenben tud ebben a háziasszony segítségére lenni? Hiszen én azt gondolom, hogy ez egy rendkívül népszerű rendezvény lesz. Az előző műsorunkat már nézték néhányan, és azt gondolom, hogy teltház várható.
Milyen programok van gyönyörködhetünk? Mondom én, jó, talán egyszerűbb, tehát hogy még nem ültünk le így átbeszélni teljesen a programot, hiszen a Fanni mellett azért lesz majd egy olyan speaker is, aki szakmabeli és szakmai szemmel fogja mondani, hogy mi történik éppen adott esetben a pályán, milyen versenyszámok következnek egymás után, milyen adottságú az adott ló, aki eljött, milyen fajtájú, hány éves, tehát hogy különböző szakmai dolgokkal is próbáljuk majd megismertetni az idelátogatókat. Nyilván a vágta futamai kívül lesznek ugye fogadhajtó futamok, ahol ismert labdarúgók, ismert emberek, akár politikusok fogják tudni megmutatni, hogy milyen bátrak, és hogy a politikai vagy a sportpálya mellett mennyire érzik magukat komfortosan. Ezen kívül ugye már három kis huszár is nevezett, tehát nekik is biztosan lesz egy futamuk, és abban bízunk, hogy a nap végére egy színpadi produkcióval, valami jó kis bulival le tudjuk zárni ezt az egészet. Nyilván a szokásos kiegészítő eszközök, amik egy ilyen rendezvényhez szükségesek, ételital, kézművesek, kirakodó vásár, ez biztos, hogy sokféle és sokszínű lesz. Bízom benne, hogy a gyerekeknek lesz különböző pónilovaglási lehetőség, íjászat, talán most ezek jutottak eszembe, de mindenféle olyan körülményt megteremtünk. Tehát még egy olyan is megfogalmazódott bennünk, ami nem biztos, hogy meg fog valósulni, mert eddig nem találtunk rá partnert, de lehet, hogy a televízió segítségével majd most ez is megtörténik, hogy egész egyszerűen arra gondoltunk, hogy aki odaérkezik, az rögtön cserélje a cipőjét egy gumicsizmára. Mert onnantól kezdve nem kell rá vigyázni. És ebben elsők lennénk. Csak nyilván kellene valaki, aki a gumicsizmákat biztosítja. Mert lehet egy kicsit esősebb az idő, mondjuk előző nap, és fölázik a talaj. Meg hát nyilván, ahol lovak vannak, ott van más is, és nem kellene erre vigyázni, hanem egész egyszerűen csak jól kellene, hogy érezze magát mindenki. Fanninak van gumicsizmája? Van gumicsizmád. Persze, természetesen három is, mind más színű. Nagyon kényelmesek. Neked van? Fel fogok készülni rá, és be fogom szerezni mindenféleképpen. Akkor tehát ez is egy alapvetés nyilvánvaló, hát ezt tovább kell gondolni. De ezt a szponzor segítségével, tehát nem a sajátjukat kéne hozni, persze hozhatják, hanem azt, hogy mindenki, aki jön, az kapott egyet, és leteszi a cipőjét, nyilván visszafelé meg visszacseréljük, de ettől válna izgalmasabb. Bár talán ez az egész történet. Jó, hát gondolkodunk rajta, hogy lehet ebben segíteni. Résztvevők. Ugye elszörnyedt mindenki, aki látta az előző műsorunkat, hogy itt lesz az előző győztes, és azt gondolom, hogy vagy valakit éltet a kihívás, már pedig egy igazi lovast azért éltet ez. Tehát nem veszi el a kedvét csak azért, hogy itt lesz a jók legjobbja. Tehát az első. Viszont hogy állunk most a résztvevőkkel, a jelentkezőkkel? 8 jelentkező van, és a korábbi bajnok mellett megjelent 2 másik bajnok is, aki nálunk kívánja az előfutamát megejteni. Én abban bízom, hogyha a lovasok között ilyen népszerű, és nyilván ez annak köszönhető, hogy egy olyan tájon élünk, vagy egy olyan környezetben éljük a mindennapjainkat, ahova mások nyaralni járnak, és ez kihívás jelent mindenkinek, hogy egy ilyen gyönyörű helyen tudja megmutatni a felkészültségét, a rátermettségét erre, és nyilván egy új helyszínről bejutni a döntőbe. Ez akár az is lehet, hogy 3 korábbi bajnokkal, hogy akár az idei év győztesét is Velence fogja elindítani. Egyébként a megyéből, tehát tudjuk, hogy a Mezőföld szívében élünk, hála Istennek remek a mezőgazdaság, az állattenyésztés nem különben, és nagyszerű lovas gazdaságok vannak, tehát én azt gondolom, hogy azért nagy kihívás lesz akár a profiknak, a sztároknak is megmérkőzni a Fejér megyeiekkel, ez így van jól. Viszont hadd kérdezzem mindnyájuktól, illetve polgármester úr majd később bekapcsolódik, hogy mit gondolnak, mit jelent a Velencei tó számára, illetve a szűkenvet agglomerációs övezet számára egy ilyen verseny? Hiszen itt megmutatja magát. A Velencei tavat ismerjük, Velence gyönyörűséges, azt is tudjuk, az összes velencetavi településre jellemző, folyamatos a fejlődés.
Ez fontos Székesfehérvárnak, hiszen ott vagyunk közel, fontos Budapesten, hiszen Balaton és Budapest között ott van Velence. Tehát ez milyen lehetőség? Gondolok itt turisztikai kiemelt jelentőségű lehetőség, gondolom. Szerintem egy óriási kihívás, de felfogja a figyelmet hozni a Velencei tóra, mert tényleg, ahogy előbb elhangzott, a Velence tó az inkább a strandról és a nyárról szól. Ez egy teljesen más dolog, viszont ahogy néztük az országos vágták, óriási népszerűségnek örvendés, biztos, hogy ez egy jó betét futam lesz, hogy kíváncsiak lesznek rá rengetegen, és el fognak jönni, és jól fogják érezni magukat. Én is egyetértek vele. Ez egy nagyon népszerű dolog lesz, és így van. Szerintem Velencére felhívja a figyelmet ez a sportprogram. Nyilván a vízesportok városa, éppen ezért én meglepődéssel néztem, hogy értelemszerűen azért a futballisták mellett egyéb sztárok is, tehát itt Lakatos Zsanett, azt hiszem, hogy ki kell, hogy emeljük, hiszen kajakkenus nemzet vagyunk, nem csak lovas, nem csak futball. Így van, a Zsanett velencei lakos és díszpolgár, és az úton is gratulálok neki legújabb érméhez, ugye, ami egy ezüstérem volt. Rendkívül erős a mezőny, ahol versenyez, és bízunk benne, hogy hamarosan meg tudja magát mutatni az olimpián is. De visszatérve az eredeti kérdéshez, Velence számára, illetve Velencei tó számára rendkívül fontos lenne, hogy elérjük azt, hogy kiemelt turisztikai desztinációvá váljunk. Mi gyakorlatilag a Velencei tónál több vendégészakát generálunk a turizmus számára, mint a megye összes többi települése együttvéve. Itt beleértem Székesfehérvárat is. Nem olyan régen voltam polgármester úrnál, és arról tárgyaltunk, hogy hogyan tudnánk egy kicsit összedolgozni, hogyan lehetne Velence része Székesfehérvárnak, vagy Székesfehérvár része Velencének, hogy egy kicsit szorosabbra fűzzük ezt a kapcsolatot, hiszen ma azt látjuk, hogy valóban nyáron teltházzal megyünk, de ha nem lesz szálláshelykapacitás növelés, vagy nem lesz a Velencei tavi térség, beleértve Székesfehérvárat is, kiemelt turisztikai desztináció, akkor ennél többet nem fogunk tudni kihozni magunkból. Pedig én azt gondolom, hogy rendkívül jó adottságaink vannak, rendkívül jó szakemberek vannak, nagyon komoly múltunk van, és többre lennénk hivatottak. Nagyon bízunk benne, hogy ezzel a rendezvényel is meg tudjuk ezt mutatni, és talán felfigyelnek erre, hiszen korábban is az volt a célunk, hogy egy multisport központtá váljunk, és nyilván vannak adottságaink a vízisportokhoz, de lehet, hogy meg tudjuk mutatni magunkat az ilyen jellegű, én ezt kultúrális rendezvénynek veszem, ahol össze tudnak jönni ismert, elismert sportolók, szakemberek, politikusok, és bárki, aki szeretne egy kicsit kikapcsolódni egy jó helyszínen, egy jó eseményen, mert ugye ezt már Rómában is tudták, hogy cirkuszt és kenyeret, tehát nem kell ezt most újra gondolni. Egész egyszerűen szerintem inkább csak azt kell mondani, hogy a 21. században ez nem jelent mást, mint minőségi rendezvényt, és ha megfelelő minőség egy rendezvény, akkor arra odafigyelnek, eljönnek. Mi sem várjuk azt, hogy most első évben olyan tömeg lesz, mint a budapesti döntőben. De ha jól sikerül, akkor azt gondolom, hogy jövőre már sokkal jobban oda fognak ránk figyelni, sokkal többen jönnek, esetleg még többen neveznek, és nyilván mi is egy évvel tapasztaltabbak leszünk, és ha esetleg valamit most nem úgy tudunk felépíteni, ahogy elterveztük, azt jövőre már ki fogjuk tudni javítani. Egyetértek annál is inkább, hiszen a tó adott, a fenntartható fejlődés záloga pedig egy-egy településen, egy olyan adottságú településen, mint Velence, ha a kultúra, a sport és az egyéb lehetőségek kézenfogva járnak. Tehát én azt hiszem, hogy önök jó úton járnak. Fanni, mit gondol erről? Mi minden kell ahhoz, hogy egy ilyen település, mint Velence, ilyen kiváló adottságokkal továbbfejlődhessen, és bekerüljön úgy a köztudatba, hogy igen, Velencére érdemes elmenni. Most
ez most ugye folyamatban van, és együtt küzdünk ezen, és megbeszéljük a dolgokat, de én is szeretném a jövőben is, mert egyből mindent azért nem lehet megcsinálni, de alakulóban van a dolog, a kulturális és sportprogramok nagyon-nagyon jók, és kellenek. Ugye te ugye Agárdon otthon vagy, de úgy általában a Velencei tó sport és kulturális életéről mit gondolsz? Annak tükrében kérdezem egyébként, hogy Turbin, a Turbok János volt a vendégem tegnap, és pazar programokat kínál az Agárdi Popstand megint csak, tehát én azt gondolom, hogy délelőtt sportoljunk, akár itt van ez a lovasverseny, vagy nézzük legalább, és ússzunk bármit, délután pedig irány a koncert. Tek. Így igaz. Tényes, hogy nyáron én agárdi lakos vagyok, mert ott van egy kis nyaralom, és így júniustól szeptemberig ott élek. Nekem is fontos az, hogy minél több kulturális rendezvény legyen, mert említett Popstrandon azért ott szoktam menni nyáron a koncerteken. El szoktam menni tó körüli biciklire, hál' Istennek jó ki vannak építve most már a bicikliutak, és hétvégeken több ezren tekernek, tehát egy látványos fejlődésen ment keresztül az utóbbi években a Velence, és ahhoz ez nagyon jól illeszkedik ez a rendezvény, hogy még több ember fordul meg a tó környékén. No, kérem szépen, akkor nem maradt hátra más, mint hogy kérem önöket sorban, invitálják meg mindazokat, akik még nem tudják, hogy mit kezdjenek ezzel azon a gyönyörűséges napon, mert az természetes már, hogy intéztük, hogy jó idő lesz bizonyos. Egyébként megnéztem az előrejelzést valóságosan. Igen, bízunk benne, hogy jó idő lesz, az alapfeltétele minden szabadtéri rendezvénynek. Nos, én azt tudom mondani, hogy 2018. július 1-én, vasárnap, 12 órás kezdettel, nagy tisztelettel és szeretettel várjuk mindazokat, akik egy szép helyen szeretnének kikapcsolódni, egy kulturális és sportrendezvényen részt venni, egy olyan programon ott lenni és megélni, ami a Fejér megyében először fog megrendezésre kerülni, ahol Weiss Fanni a házi asszony és nemzeti vágta Velencei előfutama. Várunk mindenkit nagy szeretettel. Nem is tudok én sem mást mondani, egyetértek polgármester úrral. Én is remélem, hogy nagyon-nagyon jó idő lesz, szerintem is biztos, hogy jó idő lesz, és nagyon szeretettel várok én is mindenkit, jöjjenek el, higgyék el, nagyon szép lesz, és nagyon jó lesz a program. Köszönöm. Csatlakozom az előttem szólókhoz. Minden adott lesz, viszont érdemes lesz eljönni azért, mert régi focisták, akik ugye annak idején nekünk nagyon sokat tapsoltak, jöjjenek és most is tapsoljanak, mert őre fogunk menni egymás ellen, hogy legyőzzük a másikat. Tehát ez véresen komolyan fogjuk venni a versenyt, és ugye külön-külön indulunk, de mindenki nyerni akar. Tehát csillagok csatája, gyönyörűséges, szép júliusi hónap kezdet elseje. Én önöket arra biztatom, kedves nézőink, hogy ahogy polgármester úr Weiss Fanni, illetve Szabó Józsi is elmondta, igenis ott a helyünk. Én ígérem, hogy ott leszünk, és beszámolunk róla, ahogy a Vörös Marti Rádió is. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, további szép estét kívánok. Viszontlátásra!